1980-ban az URH-ban, majd a kontrollcsoportban, később a Sziámiban talált magára Müller Péter, az alternatívnak nevezett rockzenei irányzat egyik vezéregyénisége. Nem vagyok benne sem a napig se, csak nekem egy költő vagyok döntött, hogy érdemesebb énekelni a verseket, mint a tegnél meg énekelni. Testfőtestre vándorol a lélek, testfőtestre vándorol a test, valamit elfogyjon, valamit fölszed, megszületni újra sohasem. Én soha életemben nem politizáltam, a szónak abban az értelmében nem értettem a politikához. Tehát civilként volt egy közérzetem, ez persze nem volt nagyon jó, mert aki valamennyire igényesen próbált élni, annak itt nehéz volt. És persze, hogy 1980-ban az URH dalok erről is szóltak, hogy elég keményen erről szóltak. Megint csak nem gondolkoztam, hogy itt mivel lehetne figyelmet felkelteni. Egyszerűen elmondtuk azt, ami nem azt. Ez az őrület legjobb éjszakája, a doktorok most nem érnek rá, ők is a nővérképjel még utoljára, te is kérdez el a lépcső alá. Körülöttünkli hőnk az apokalipszis, de most lehessen a gyakon, hagyjuk a részés, apokalipszis, és most. Gumi múl vannak a falak, ha megkorát akarunk, akkor a cella és minden, ami nem kell, az kívül marad. Körülöttünk jön az apokalipszis, de most felejtsen a gyakor, menjünk a hisztés, apokalipszis, és amikor megkérdezik, hogy meddig van még kedvem ezt a dolgot csinálni, mert sokszor provokálnak arra, mert tudják, hogy más vonzódások döntsége. Mindig azt szoktam mondani, hogy addig, amíg aznap este azt érzem, hogy föl tudom éleszteni ezeket a dolgokat, hogy ezek föl éleszteni kellene. Vegyék kézbe a partner lábát, és eközben maguk is szépen, óvatosan menjenek le alfába. Sem a talpmasszás, sem az agykontroll, sem a szex, sem a box, sem a rock'n'roll, sem a lemondás a rangodról, sem a nagyugrás a gangodról, az ablakból, a hídról, a tetőről, csak ezt neked újra, erőről, erőről. Ugyanúgy, hogy az életben, tehát hogyha nincs jó dinamikus egyensúlyban az emberben az intellektuális része a személyiségének és az érzék is pont a része, akkor rosszul van a részkesen, hogy tehát a Dalai Györgyei lesznek. A házi feladatot le kell tudni, addig piros a foci, a csillagközi térben felhőt várnál, úgy sem pihetsz, amíg egyszer nem találod magad a tétre, a becsvága, amíg előtör, csak kezdheted újra, elhorol, elhorol, gyerekkorom óta írok verset, és mindig úgy írtam verset, hogy eszembe se jutott, hogy ebből dal lesz, de mindig ritmusra írtam. Talán az etalon nálam a Vörösnek a Bóbita című gyerekvers kötete, ami egyszerűen ritmus játék. Bóbita, Bóbita játszik, szárnyat igéz a malacra, ráül ígérnek.